Ez korrekt volt az a törlés. Hagyja mesélni odáig. Ja, behajsz arra. Hát így időm az. Vani, Mi van? Kerék. Mi van? Elhagytuk a kereket. Kerék nincs meghúzva. Elhagytam a kereket. Szállj ki, Eri! Elhagytuk a kereket. Elhagytam a kereket. Azt a kurva! Ezzel hogy kell világítani? Hogy kell világítani? Hát bazd meg! Ott van! Ott a kerék. Jöttél állat vagy. Ez nem hiszem el. Hát, bazd meg. Hogy? Nem se húztak. De meghúzta. Ő se raktak. Nincs igazi csavar. Ja, hol van? Az összes csavar kiesett. Hol a csavar? Adjad, az felejtős, ott van a kocsiban még csavar, még jó, hogy beraktam. Ott van a kulcs is. Mi? Kulcs. Ja, már csak egy emelőt kéne. A kerikeket megemeljük.